ezek patkányok, ezek valami nem kezdemények, mint a kutyák, egy rálányzal, és meg nem mondod, hogy ez kutya ajánl, és ők baszki, ők patkányok. Kis makacs. Gyere így a makacs. Jaj. Jaj, és mászik. Jézus, baszki, mekkora erő van benne, azt. Istenem. Tovább nem fordul a kezem. Istenem. És már jaj, de szép. És hogy sorakoznak. Igen, itt beálltak fejjel arra felé. Kurva aranyosak. És olyan mindegyik úgy áll most. 1, 2, 3, 4, 5, 6 segg. És a farkak. Igen, itt van. Akkor így visszakállni, vagy mi látom? Kicsit erre is fordulodni. Kicsit itt felé, a képes felét is szeretném látni ennek a... Oda ez. Hoppá. Ja, Istenem, milyen feje van. Jaj. Teljél a patkány. Istenem. Meg kell zabálni. Tessék, visszamehetett a sokhoz. Tudhatsz magadnak egy jó helyet.